Nyúlanyó húsvétja. Nyúlmamám te, nyúlmamám, késő van már, nem korán. Azt ígérted, vízre szállunk, húsvét napja hajnalán. Mert hajózni megtanul, víz mellé ki büszke nyúl. Jó, fiacskám, indulunk, megmutatjuk, mit tudunk. Vízbe szánt a csónak orra, nyúlfülünk az orvitorla. Halihó, halihé, szállunk a tyúkok felé. Fűszva terka, jó napot, szép húsvét vasárnapot. Látjuk rajtad, fűszva terka, ágad csupa fűszva barka. Atyád barkát, terka drága, húsvéti a barka ága. Nyiszi, állj meg a tyúkolnál, mi lenne, ha kiugornál? Kérj a tyúktól friss tojást, hófehéret, óriást, majd befestjük szép pirosra, zöld pettyesre, kék csíkosra. Kikopog az olfalán, hívd a csirkét, nyúlmamám, így lesz nékem jó napom, csibe csipog csónakon. Indulj, Nyiszi, rajta kész, bátor nyúl a tengerész, de kiugrál ott a réten, báránybandi hófehéren, karcsú láb és tejszín bunda, gyere, bandi, csónakunkba. Mennyi minden van a bárkán, bárkán ül már bandi bárány, bárkán csirke, bárkán barka, mert a nyúl most így akarta. Húzd be azt a fülvitorlát, partnak told a bárka orrát, most kiszállunk, hol a festék? Tojásfestés, kötelesség. Nézd a csónak, de ügyetlen, így nyulatlan és fületlen. Mennyi munka vár a nyúlra? Nyiszi lassan megtanulja, tojáshéját azt ne törd be, be ne ess a kék bödönbe. Hogyha mindet befejezted, elvisszük a gyerekeknek. Lackó mondja, kelj fel, Évi! Minden sarkot meg kell nézni. Ágy alatt vagy pad alatt nem láttál itt nyulakat? Az ablakot kinyitom, nincs hajó a patakon? Mondja Évi, jaj, a bárkán, elment már a nyúl, a bárány, de a tojás, nagy halom, itt maradt az asztalon, kidíszítve teli tállal, tulipiros tulipánnal.